A budakeszi oktatásügyért díj 2023. évi egyik kitüntetettje Kemény Blanka tanítónő a Vudi suliból, vagyis a Német Nemzetiségi Általános Iskolába. Gratulálok ez az elismeréshez. Feltételezem, hogy ezeket a békákat, csengőt nem ezért kapta. Hát lehet, hogy ez is benne van, végül is minden, úgy gondolom. Köszönöm szépen a gratulációt. Hát, hogy miért kaptam, ez gondolom a 34 év elismerése, illetve úgy tudom, hogy ez egy szülői fölterjesztésként indult, amire külön büszke vagyok, hogy szülők ajánlottak be. És a mostani, illetve az elmúlt osztály szülei kezdeményezték, ha minden igaz, bár eddig csak egy szülő adta fel magát, tehát gondolom, hogy mögötte vannak a többiek. Feltételezem, hogy ez jól esik, kinek nem esik jól egy elismerés, de elegendő ez akkor, amikor a pedagógusok megbecsültsége, társadalmi megbecsültsége, anyagi megbecsültsége, hát hagyni mi kívánnivalót maga után. Épp a napokban újabb sztrájk, egy éve már tartanak a megmozdulások, a státusztörvény lebeg a pedagógusok feje felett. Szóval milyen ilyen nehézségek közepette eredményesen és jól tanítani? Hogy lehet, inkább azt kérdezni? Mindenképp helyt kell állni. Azt gondolom, hogy minket ezt mindig félre kell tolnunk, ezeket a problémákat. Ezzel, ha bejövünk az iskolába, abszolút nem foglalkozunk, nem is szabad. Nyilván a négy fal között, vagy egy szertárban, vagy egy tanáriban ezek a dolgok előkerülnek, mert hát természetes, mi is emberek vagyunk, a pénzből élünk, az anyagi részek ugyanúgy érintenek minket, de nyilván nem ezt a hivatást választottuk volna, hogyha ez lenne a meghatározó. Én azt gondolom, hogy mindig is valahogy ilyen sorsa volt a pedagógusoknak. Talán így a nagyon régi rendszer tekintve, amikor természetbeni juttatásokat kaptak, gyűjtöttek a tanítónak, az legalább érdemben és talán erkölcsileg is jobban meg voltak becsülve, nagyobb volt a tisztelet, de én azt gondolom, hogy pályám során soha nem éreztem azt, hogy ne tisztelnének, se szülő, se gyerek. Kollégák részéről is mindig megkaptam ezt az elismerést, és ez most valahogy így megfejelte ezt az egészet. Mindenesetre az, hogy egyre kevesebben jelentkeznek erre a pályára, egyre nagyobb országos méretekben a pedagógus hiány, a szaktanár hiány, ez azért komoly gondokat jelent. És úgy tűnik egyelőre az én kislányom második osztályos alsótagozatos, hogy egyre az alsótagozatokat még kevéssé érintette. Szaktanárok viszont már hiányoznak. Gondolom, hogy ez nem jó előjel a jövőre nézve. Hát igen, ez egy elég sajnálatos előretekintés. Hát mi is azt tapasztaljuk, készítettünk annak idején egy ilyen kortábla pont bábokból, és hát ott az jött ki, hogy a 30 és 40 közötti korosztály ilyen egy kezünkön megszámlálható létszámú, 50 fölöttiek sokan, 60-asok és pluszosok, és nincs utánpótlás. Igen, ez nagyon elkeserítő. Hát ezen nagyon kell dolgozni, és nyilván nem nekünk. Bízunk benne, hogy ez meg fog változni. Ezeket a figurákat, jelesül ezek békák, ezeket például tanítónő tervezte meg, gyártotta, a gyufeskatúja is látszik. Igen, hát, tehát nem tetszik, akkor fel is lehet gyújtani, de ezt most csak viccből mondtam. Nincsen semmi más, tehát ki van véve a gyufa rész, tehát nem tűzveszélyes. Ez egy nagyon régi, még az anyukámtól tanultam táborokban, Balatonparton ő sokat táboroztatott, és egy ilyen nádasos ének, a békák mozognak benne, és én kombináltam tovább. Én úgy fejeztem be, illetve végeztem el már a főiskolát, hogy külön engedéllyel egy ilyen báb speckorra jártam, Krasznari Rém bábművész volt az én külön egyedi tanárom, és vele nagyon sok ilyen iskolában is használható bábokat, meg bábjátékokat, kis etüdőket tanultunk, és ez is ilyen lesz, és most a második A-osztályt készítettem fel, meg a saját osztályomban is lesz egy. Meddig lehet hatni ezekkel a kedves manuális dolgokkal a gyerekekre, így az okoskészülékek világában, amikor harmadik, negyedik, ötödik osztálytól már óhatatlanul a gyerek kezében ott van valamilyen okos vagy félbuta készülék, és azt nyomkodja. Szerintem abszolút lehet, meg lehet őket fertőzni, csinálni kell. Tehát ez fontos, hogy megkínáljuk őket nagyon sok dologgal. Én úgy érzem, hogy nagyon vevők rá, pontosan ezért, mert rengeteg olyan dolog éri őket, ami vagy nem még az övék, és ez abszolút az ő területük még. És ha ezt csináljuk folyamatosan és rendszeresen, most például ebben az évben egy tartósan beteg kolléginát helyettesítettem,
ötödik osztályban technikát kellett tanítani, és nagyon örültek az ötödikesek, vevők voltak. Minden órán valamit alkottunk, valami készült, és még abszolút bevonhatóak. És ennek megvan a folyamata, akkor ez működik. Mennyire mások a mai gyerekek, ez a Z-generáció, mint 34-35 évvel, ez 3 évtizeddel ezelőtti, nehezebb velük bánni, foglalkozni, és akkor most beúsztatom azt, amit az előbb mondtam, az okos készülékekről, tehát a digitális forradalom lezajlott közben, egy rendszerváltás lezajlott, egy visszarendszerváltás, de ebben nem menjünk bele. Szóval, hogy mennyire nehezebb most tanítani a gyerekeket, mint régen? Hát nyilván minden más. Mindig változik, a világ változik, nekünk is változni kell. Tehát igazán, de most szerintem azt kell elfogadni, hogy nekünk is ezzel együtt változni kell. Aki úgymond élő anyaggal dolgozik, annak ezzel számolnia kell, hogy a változásba bele kell valamilyen módon kerülni. De én igyekszem visszahúzni ezt a gyeplőt, az olvasásra nagyon odafigyelni, igazi könyvet vegyenek a kezükbe. Ezek a manuális dolgok is mind arról szólnak, hogy ne csak a készülők előtt üljenek, hanem vegyenek a kezükbe dolgokat és készítsenek. A természet iránt is nagyon szeretem fölhívni a figyelmüket, hogy a kertészkedés, az erdő szeretete, a túrázás, kint lenni nagyon sokat. Tehát pontosan az ellenkező irányba, amíg mi ezt megtesszük szerintem, és ha a család is támogató ebben, akkor még tudunk egy jó darabig jó irányba menni. Igen, más, minden más. Változik a világ. Ha most összehasonlítanám, hát nyilván nem is lehetne igazándiból úgy összehasonlítani. Tehát egy jövendő pedagógusai számára az alapkövetelmények közébe kéne venni a flexibilitást, rugalmas legyen, haladjon a korral, de megőrizve a régi értékeket. Így van, mindenképp. Fontos, hogy hol szocializálódunk ki, milyen környezetből, közegből jön, illetve hogy kialakítson magának egy olyan rendszert, vagy egy olyan tanítási módozatot, az egyéniségét igazándiból, és hogyha ebben tudatosak tudunk lenni, és tudjuk saját magunkat adni, akkor ezt a gyerekek megérzik, és sokkal könnyebben veszik át. Ha most visszapörgetnénk az időt, és 34-5 évvel, 40 évvel visszamennénk az időbe, újra ezt a hivatást választaná? Azt hiszem, igen, erre születtem.